Kapaszkodj bele. Oké, mehetsz. Ne aggódjatok, nem pucortól tanultam a DPS-t. Jó, akkor két kellene lehet, hogy vagy is többet DPS-en. Azaz. És látod, Kittal, már nem is trükköztem, és megtartottam. Nem kap. Hagyja a bőntelen. Várjál, harmon CD-re és Luffira. A CD-re Ne lehet, csak 8-ig, csak 8-ig. De most miért rájöttem? Fingásnál profi izért, nyomja el a bugskint, menjen át medvébe. Ennyi, semmit, mert passzív tesó, ennyi utána. Nem biztos. Vagyis egy sincs rajta? Valaki menjen már ki. Biztos, hogy akar. Akkor nem biztos. Ennyi. Akkor mit jött? Kettőt kibírtam. Figyelj, figyelj, figyelj! Figyelj, Hely, meghalok, hello! Aura Masteri! Látottam. Jó. Harmon kill, ő tartja a boss. Dob rá béka. GG. Hero. Emberek. Hermione. Nem szaladunk, hero alatt üssük le. nézd a hátralját, 30. Róla le kell tenni, rögtön már. Volt már izé? Arról, amikor kilekül papi, kiment egy izé, ugye? Skóra. Igen, én vittem ki. Akkor viszont izé, pushódó. Valaki tényleg belemére. Ez most az első volt fingásunk, vagy a második? Második. Aha, igen. Rajtam kettő. Jó, hát van még idő Burger King. De úgy látszik, hogy nem kell a végére futni. Adjatok neki. Szép munka. GG. Kurva nyertem. Akkor a bőgő. Jó, jó, jó.